just a shot of me receiving manic. Yeah! Szavaztok, srácok, én Jan vagyok, mellettem BB. Sziasztok! Ez pedig itt a fülelő. Mai kibeszélőbe elhoztuk nektek a Kies harmadik nagylemezét, a Nincs az a sor, amiben szívesen beállnék címűt. Az erdő mennyire jobb lett volna, nem? De tényleg! Szóval neked is ment volna elsőre legalább. Srácok, hosszabb nem volt. De egyébként én megértem, mert hogy a címadó az úgy rád rúgja. De persze, de az erdő meg folytatja, úgyhogy ezt is megértettem volna. Éjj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 j
halandó. Nyomta be a címadót, úgyhogy másodikként itt is meg lehetett volna. Kies erdő szerintem jobban hangzana, meg nem tudom. De ezt, nem, mert ezt az egy kies mező lenne inkább. Kies táj, de érted? Igen, igen. Na, bocsánat, ezt elnézést. De ezt meg egyébként föl lehet fogni arcpoétikának. Nyilván, és egyébként én tökre szeretem azokat a dalait a srácoknak, amikor így oda mondják a kiábrándult és dühös. Igen, igen. Önmaguk. Bár azért eléggé kétarcúan ez. Na igen, és ja, utána meg nem értem, hogy hogy jön az, hogy fel a fejjel. Igen, igen. Ott átfordul a lemez, igen, az nekem kaputajás az a dal. Ma maximálisan. Tökre nem értem, hogy az mit csinál ne, itt a lemezen. Főleg, mert utána ott a, olyan dalok jönnek, amik nekem bejelölősek, ugye nekem a megfordítanám is. Aha. A nincs elérhetetlen is, a törjük át az nagyon jó, meg ott a végén az egyetlen, tehát nekem a lemez másik fele jobban működik. Nekem pont dacára az első annak, négy hogy, dal egyébként. Igen, tehát hogy ott az erdő is, meg ott a címadó is, és egyébként a címadó az másik értelmezés lehet, mert annyira Nem tudom egyértelműen azt mondani, hogy ez most punk, vagy ez most rock, vagy ez most metal. Mindenből van benne egy kicsi. Tehát ilyen így is lehet érteni a címet, hogy nem nagyon lehet kategorizálni. Én egyébként rá is ütöttem volna, hogy eddig az egyik legjobb punk rock dal 2020-ban magyar zenekartól, ha nem hozott volna ki a Fish egy négy dalos EP-t. De... Nem gáz. De ettől függetlenül az egyik legjobb, csak ugye a Fish az Fish. Na de... Igen. Én nekem itt egy kicsit egyébként meg kell követnem magam, mert hogy én a Kiest nem igazán követtem így az elmúlt években, sajnos. Pedig egyébként ez a lemez ez így indokolja azt, hogy akarjak elmenni koncertre. Mondjuk azon voltam tavaly, tehát, de az is csak véletlen volt, mert amúgy ugye Ignite-ra mentem. Igen. És meg ez a lemez is így tök oké, hogy így akarjam hallani mondjuk az előzőt, vagy rá is megyek majd szerintem az előző kettőre is, mert a tűzvízrepülő, vagy mi volt az előző, arról így hallottam, meg is akartam hallgatni, csak elmaradt, meg mi. Szóval kicsit megkövetem magam, hogy ilyen link voltam az elmúlt években, mert a Kies egy jó banda. Egyébként az rendben van, hogy oké lemez, csak egy-két momentumtól eltekintve nem érzem rajta azt, hogy egy-egy hallgatás után, hogy áh, na most menjünk neki még egyszer, mert annyit viszont nem ad nekem. Egyébként... Hallgatni kellemes, de ami után szól, így szívfájdalom nélkül rakunk be mást. Tudod mi a hatalmas truváj benne? Hogy az első meg az utolsó dal geci jó, és hogy várod, hogy eljuss a végéig, majd utána automatikusan bedobja a következőnek az elsőt, és akkor meg már így hallgatott tovább. Tehát szerintem ez így kurva jól keretbe van foglalva, hogy így sikerült az elsőt is, meg az utolsót is, pont kurva jó dallal így megtömni. Majd ha elkezded használni a Spotify-odat, rájössz, hogy mire jó. Akkor nem dobja be újra az elsőt, mi? Figyelj, elbassza meg! De nem azért, hanem mert ilyenkor az elsőt meg az utolsót külön szeded, ja, külön hát, rakod, igen. És akkor adja azt a kettőt, hallgatod róla ennyi. Jó, de mondjuk, tehát én még ilyen régi fajta emberke vagyok, tehát én nem nagyon szoktam úgy zenét hallgatni, hogy csak egy-két dalokat. Én rájöttem, hogy jobb az, mint hogy a körmömet rágva meg az órámat nézve, mondom, hogy mikor írj már oda a következő dalhoz, amit szeretek. De nem, ez egyébként azt indukált, hogy olyan lemezeket hallgatok, amiket szeretek, úgy áll lesz tudom. Ja, értem. Tehát, hogy érted. Igen, én is így voltam vele egy ideig. Viszont aztán meg rájöttem, hogy annyi olyan lemez van, ami van egy-két kurva jó dal, viszont a java része meg kuka, átértékeltem, és azt kell mondjam, nem vagyok rá büszke, de most már én is inkább ebbe a dalszelektáros brigádba tartozom, mint a
hallgassuk meg egybe a lemezt, mert az olyan, olyan kurva jó. Egyfelől ez mondjuk a 30-40 perces lemezek idején okés volt, így az egy órás lemezek korábban már nem annyira lehet jó. Tudod mi a durva? Pont nemrég hallgattam a Krúbival egy interjút, és ő ugye az magyar rapperek közül, aki nem single-ket és videóklipeket dobál 2-3 havonta, hanem ő lemezt készített elsőre is, meg másodszorra is. És ő mondta azt, hogy lehet, hogy hülye, de ő még hisz abban, hogyha valaki tényleg érdekel valakinek a zenéje, az le fog ülni, és meg fogja hallgatni a lemezt, mert az előadó azt a lemez, annak a lemeznek a mondani valóját akarja átadni, a gondolatait az egész lemezen keresztül akarja átadni, érted? És én ebbe hiszek, tehát, hogy így... Ha egy lemezt csinálsz, az ugye egy zenekarnak vagy egy embernek az adott időszakát foglalja össze, és az adott mondani valóját, az adott időszakra vonatkozó mondani valóját, és ha meg akarod érteni, hogy az most miért ilyen, vagy miért olyan, akkor meg kell hallgatni. Igen, de manapság egyre több olyan ember van, aki nem akarja megérteni. Na hát igen, jó, ezt aláírom, tényleg, tehát hogy higul a társadalom, persze. Változnak az idők, változnak a zenehallgatási szokások, higul a társadalom, sok összetevője van ennek, de a lényeg az, hogy ez a gyors fogyasztott világ nincs arra berendezkedve, hogy mi olyan embereket, akik tőlünk adott esetben több százezer, több száz vesző ezer, tehát az nem a Marson, vagy a Holdon, az meg. Tehát, hogy több száz vesző ezer kilométerre élnek tőlük, hogy azokat még ismerni, akkor jó gondolatok. Nagyon sokan szerintem a saját gondolatokat nem ismerik be az meg a mai világban. Jó, hát na, igen, jó. Mert benne vannak a mókuskerékbe, tekerik a verklit, és aztán elmegy az életük anélkül, hogy bármi lett volna, de magukat se ismerik valószínűleg, nem az, hogy mást ki ismerjenek. Hát régen, amikor még nem volt ekkora dömping se, meg nem volt ilyen gyors fogyasztóvilágunk, addig nagyon működött ez tényleg, és annak is megvan a varázsa tényleg, amikor én más csak a legnagyobb kedvenceim esetében csinálom, és ott sem mindig. Aha. Hogy mondjuk meg jön egy új lemez, és leülsz, és meghallgatod rendesen, olvasni szövegeket, nézd a borítót, mire gondolhatott a költő, fülest fölraksz és úgy nyomod, és kizárod a külvilágot, igen, csak igen, a lemez igen, van. Igen, én ilyet utoljára szerintem a Hardwire lemeznek csináltak. Ja. Ott meg mondjuk megijedtem. 3,5 év, persze. Ja. De azóta még nem is jött olyan, mint a mindenit érezném, hogy ilyet csinálják. Na mindegy, szóval, és erre a gondolatra egyébként felfűzve, nem feltétlenül értettem, hogy mit szeretne a Kies mondani ezzel a lemezzel. Uh-huh. Mert ugye a lemeznek mondjuk a nettó 70%-a az egy ilyen kiábrándult, depresszív, önmarcangoló társadalom és világkritikus szövegvilágot hoz. Uh-huh. Meg van rajta a fel a fejjel, meg a megállíthatatlan. Amik így tökre kilógnak mondani valóban. Érted? Hogy azok meg itt... Meg a nincs elérhetetlen? Hát az. Ja. Az a megállíthatatlan. Ja, bocs. Akkor az. Címben nem vagyok jó. Szóval, hogy nem feltétlenül értettem, hogy akkor már miért nem húztuk fel az egész lemezt arra, hogy ez egy szar világ, ez egy szar társadalom, szar a politika, szarok az emberek. De értem, mit mondasz. Hogy mondani valóban nincs kohézió. Nem, ez, hogy van egy tök jó kohézió, és az így megtörik. Uh-huh. Én ezt nem értettem, hogy miért. Hogy akkor inkább adtak volna egy 6 dalos EP-t, amin az egész erre megy ki, ha meg volt még 2 jó dal, azt meg kiadogatták volna mondjuk így, nem tudom. 3 hónap múlva, vagy 4 hónap múlva, vagy fél év múlva. Tehát én ezt egy kicsit sajnáltam, mert amúgy egy tökre jó mondani valóval rendelkező, koherens, egységes lemez lenne. Így meg nem. Így meg nem. Így van. Igen, tehát nagyon egyre több ilyen lemez van egyébként, hogy vagy nincsen tényleg semmi kohézió, vagy pedig egyes lemez részeknek van közé. Mit tudom, van egy
egy összefüggő hármas dalfolyam a lemez közepén, aminek van, de amúgy nagyon dalok összessége. De ez tudod, régen, de régen tudod, nem volt feltétlen divat az, hogy kohézió legyen. Akkor azt még abszolút konceptlemeznek hívták. Igen, de én azt meg is érteném, hogyha 9 dal, 9 különböző téma, és akkor jó dalok egymás után. Vannak olyan nagyon jó lemezek, nincs azzal semmi probléma. Igen. Csak itt, ahol így elkezdődik valami, és nem ér véget, az tök rossz. Igen, mert tényleg arról van szó, hogy félbe törik a lemezt. Uh-huh. És fel a fejjeltől kezdve megjön egy ilyen hát nem olyan blinkesen vidáman, happy-sen ugrálós, de más. Igen, egy pozitívabb, miután tényleg lerángattak a sárba, a faszomba, és még rád is tapostak, semben nem vagyok biztos a szétesvére, meg ezekkel a dalokkal. Azok legyen fel a fejjel, nincsen életetlen. Jó dalok, csak tényleg nem erre a lemezre, vagy nem tudom, vagy más, hogy kellett volna elosztani őket, nem tudom. De ha meg így nézed, akkor meg lehet, hogy ez volt a koncepció, érted? Hogy mennek lefelé, és akkor a végén megfordulnak, és akkor jöjjenek fölfelé. Uh-huh. Tehát lehet, hogy ez volt a... Igen, nem ez, tudom, is lehet, de... ez is lehet. Így nézve viszont akkor van értelme. Úgyhogy remélem, hogy ez volt a koncepció, dehogy nem. Ott vagyok szétesve, aztán elő fel a fejjel. Na jó, és de... onnantól kezdve elindulnak fölfelé. Rájön a gyerek, hogy nincs elérhetetlen. Hát ja, nem tudom. Mert így meg van értelme. Van. És tényleg így a vonal, amikor tényleg valaki abszolút, mint a... Na lehet. Mint a Black Anima. Igen. A Black Anima az utolsó olyan lemez, amin azt csináltam. Bocsánat. De azelőtt tényleg a Hardback. Na, és ott is ugye az van, hogy egy folyamatot ír le az a lemez, hogy baromi nagyon mélyen vagy, és onnan kell egyre följebb összekaparnod magad. Na, akkor lehet, hogy pont most világosodtunk meg, ez tök jó. Igen. Akkor viszont király! Nem, ettől függetlenül fura, hogy megtörik, tehát tartom ezt a véleményemet. Az tényleg fura, de így van értelme. Így van értelme, így van. Ilyen fonalra fűzték fel, görbefonal. Ja. Ha meg semmi koncepció nem volt az egészben, akkor is két hülyét már sikerült elgondolkodtatni, úgyhogy srácok. Igen. Zeneileg én egyébként meg tökre bírtam. Tehát abban így nem nagyon volt hiba, mert minden hangszer hozta azt, amit ehhez a műfajhoz kötelező hoznia. Tehát szerintem nincsenek hatalmas truvályok egyik hangszeren se. Aláfestés annak, hogy jöjjön a mondani való. Én ezt tudnám izélni. Meg táncoláshoz jó. Tehát, hogy azért a srácok élőben eléggé vehemensek. Igen. Tehát, hogy ahhoz például tök jók ezek a dalok. Úgyhogy én összességében így jó hallgatni valónak találtam. Én is. Csak egyébként sajnos ennél több plusz nem hallottam bele. Hát igen. Tehát jó volt, amíg szólt, csak... De... Hallgatni fogom még, mert amúgy tetszik, csak nem érzek benne a különösebb pluszt. Ja, és a két szólamú énekek, azokat tökre szerettem. Azok nagyon jó, azok nagyon taps. Azok a lemez egyik legnagyobb pozitívumai. Egyértelműen, így van. Igen, megfordítanám, így van, ahol szinte végig kettőbe megy, az nagyon-nagyon menő. Úgyhogy srácok, csak így tovább. Várjuk a következőt, mi nagyjából ezt gondoljuk, nincs az a sor, amiben szívesen beállnék, ről, 9-es a koleszterinom, nem, de igen főnök, na igen, nincs meg valami, amelyik a kettő, bala. Ja! Amikor mindig rosszul mondja a toldalékokat, és meg, akkor 9-es a koleszterinom. Nem. De igen, főnök. Tényleg. Ez kurva jó. Tényleg, baszki. Jézusom. Szóval írjátok meg ti is, hogy ti mit gondoltok a kiesnek a harmadik nagy lemezéről, aztán értekezzünk. Írjál, iratkozzál, harangozzál. Szevasztok. Sziasztok. Na, de megy már egyébként a sorozóra megint. Pörög a fekete lemez! Juicy! Pörög a fekete lemez, pattog a bakelit, forros picikét, de ugyanúgy érteni a szavait. Igen. Subás monster. Mai kibeszélőbe elhoztuk a Kies harmadik nagy lemezét.
aminek olyan egy sorra nem bázni. Várok, hogy mi lesz ebből. Na, még egyszer fussunk neki. Nem jutott eszembe a cím, ennyi. Valami végtelen sornál jártam éppen, de... Yeah!